Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit a Mi Hazánk Mozgalom globalizáció ellenes tüntetésén, mert együtt követeljük, hogy globális diktatúra helyett magyar jövőt képviseljen a magyar külpolitika. Ezért gyűltünk most itt össze a külügyminisztérium előtt, ahova talán életem első tüntetését is szerveztem még a MIÉP ifjúsági tagozat elnökeként. Torockai László már akkor is itt volt, 1999-ben, hiszen talán csak 2 hét telt el a NATO csatlakozásunk után, és már is háborúba keveredtünk egy szomszédos országgal idegen érdekek mentén. Ugye milyen ismerős ez? Magyarország kínai megszállásához a hazaárulók megnyitották a légi, vízi, szárazföldi útvonalakat. A vendégmunkások ezrei fognak beözönleni az országba hamarosan. Figyeljétek meg, rajzani fognak. A vízumok kiadását gyorsított eljárásban akarta a kínai kormány, de átmenetileg a közakaratot meghalva a vízumok kiadásának szigorítását elértük. További kínai állami cégek fognak betelepülni országunkba. Államközi megegyezések vannak, a kínainak kedvező nálunk a befektetési környezet, mert a beruházásokra akár 50%-os állami támogatást kaphatnak az adófizetők forintjaiból. Miért van a kínai kapcsolatra szükség a magyar kormánynak? Azért, mert az Unió ismét elzárta a pénzcsapokat, így pótolni kell a kimaradt összeget. A kínai kormány pedig kölcsönöket ad a kedvező befektetési környezet biztosításáért cserébe. Pontos számadatok vannak arról, hogy a kínai akkumulátor beruházásokra hány 100 milliárd közpénzt kaptak a szegedi, debreceni és más beruházásra, lakásépítésre, saját óvodára, iskolára, rendvédelemre is a mi pénzünkön. Ha hagyjuk ezeket a veszélyes kínai üzemeket megépülni, a több százezer kínait betelepülni, kínai negyedek, lakóparkok és konténergettók létrejöttét, az a magyarság felszámolásával lenne egyenlő. Ma a Mi Hazánk Mozgalom a gondolkodó emberek politikai ereje. Ami minket összeköt, az a Márai Sándor által megírt tudatosság és a gondolkodás képessége. Ezért szállunk szembe továbbra is azokkal az erőkkel, amelyek a szabadságunkra törnek, a WHO tervével, a számunkra készített digitális diktatúra minden elemével, mindazzal szemben, amit a tömegember nem is akar érzékelni, nem is zavarja, hiszen nincs tudata, csak egy beprogramozott, manipulált lény. Hölgyeim és uraim, múlt évben a Mi Hazánk megakadályozta a globalisták víz feletti kontrolljának tervét, a furt kutak nyilvántartásba vételét. Múlt évben a Mi Hazánk elgáncsolta a napelemes háztulajdonosokra vonatkozó kedvezőtlen elszámolás hatályba lépését. A Mi Hazánk az elmúlt 2 évben egyedüli politikai erőként küzdött azért, hogy az emberi szabadság utolsó bástyája készpénz alkotmányos védelmet kapjon, és úgy tűnik ez néhány hónapon belül megvalósul. A Mi Hazánk 4 éve folyamatosan szembeszállt a Covid-diktatúra szabadságellenes intézkedéseivel, egyedüli politikai erőként áll a Covid-diktatúra áldozatai mellett, elégtételt követelve azok számára, akiket megnyomorítottak, anyagilag ellehetetlenítettek a globalisták hazai helytartói az emberekre erőltetett vakcinaterrorral. Akinek fontos a szabadság, csak és kizárólag a Mi Hazánkban bízhat. És most először kerülhet sor arra, hogy az európai szintéren is mások mellett a Covid-diktatúra kapcsán Ursula von der Leyen elszámoltatásáért küzdjön. Arról az Ursula von der Leyenről van szó, aki a Fidesz-KDNP képviselőinek köszönhetően lett az Európai Bizottság elnöke. Eljött az idő arra, hogy az Európai Parlamentben mi magyarok is kiálljunk az emberi szabadság mellett, mert a Fidesz és a balliberális ellenzék ehhez gyáva volt. A Mi Hazánk listája az emberi szabadság listája. Akiben van még egy kis életerő, van még egy kis felelősségérzet gyermekei, unokái jövője iránt, az most csak és kizárólag a Mi Hazánk mellett dönthet. Most fejlődjünk föl!
A Mi Hazánk ifjainak indulójára fog megindulni a menet. Szabadi István pártigazgatónk zászlósorával. Vári Kovács Péter énekére indul meg a menetünk a Batthyány térre, az egészségügyi államtitkárság elé. Az adományokat az itt található adománygyűjtő vödrökben, urnákban köszönettel fogadjuk. Reméljük, hogy az oltás károsultaknak tudunk belőle segíteni. Nem fogadjuk el a vendégmunkásokat felözönlését sem. Nem kérünk a vendégmunkásokból. Nem kérünk az akkumulátorgyárakból. Magyar jövőt akarunk. A pénzből! Követeljük a készpénz használat alkotmányos védelmét. És nem kérünk a WHO pandémia szerződéséből. Dr. Tamasi József belgyógyász, a népegészségtan szakorvosa, az Új Magyar Orvosi Kartársaság elnöke, az MVSZ WHO munkacsoportjának vezetője is vállalt egy felszólalást, de halaszthatatlan teendői feladata megjelenése elígérkezése miatt végül üzenetet tudott küldeni, amelyet most felolvas a Mi Hazánk ifjainak alelnöke, Cservenák Mihály. Kedves hazafiak! Sajnálom, hogy nem lehetek köztetek személyesen. Az orvosok a tisztánlátásért mozgalmat 2020-ban indítottuk, amikor az első lezárásokat előírták a rettegett kór ellen. Mi, felébredt orvosok akkor indultunk az ország ébresztésével, ők akkor indították első bejelentéseiket és eljárásokat ellenünk. Azóta folyamatosan harcban állunk, vagyis egyetlen percre sem szüntették meg a globalista hazugságot és csalást, amivel az ellenvéleményt tiltották és eljelentéktelenítették. Nos, azóta beigazolódott, nem volt valós az eddigieknél súlyosabb influenza-szerű járvány, csak Covid-nak csúfolt tesztjárvány volt, nem volt valós szükség az embereket félelembe taszítani, nem volt valós szükség, hogy bárkit be kelljen oltani egy semmire sem alkalmas géninjekcióval. Mérgező moslékkal. Főként nem egy olyan oltóanyaggal, amelyre vonatkozólag a Pfizerrel kötött vásárlási szerződésben aláírták, elfogadták, elismerték politikusaink is. Az idő sürgetése miatt nem vizsgálták azok hatását, okozhatnak súlyos mellékhatásokat, akár halált is, és semmilyen felelősséget nem vállalnak érte. Na, ezzel oltották le a hazai egészséges lakosságot, hogy aztán megbetegedjenek. Ha az ő globalista útjukat követjük, a jövő nemzedékei nem fogják tudni, hogy mit jelent egyáltalán magyarnak lenni. Ez a két világ áll tehát szemben egymással. Az ő globalista világuk és a miénk, a magyar jövő. Mert mi rovarevés helyett hazai kenyeret akarunk. Génmanipuláció helyett háztáji gazdaságokat. Tesco helyett hangyaszövetkezetet. A multik pénzszivattyúja helyett magyar nemzetgazdaságot, gyarmati sor helyett önellátást, vendégmunkások helyett tisztességes béreket a magyar munkavállalóknak. Mérgező akkumulátorgyárak helyett minőségi élelmiszeripart, végrehajtó maffia helyett kárpótlást a magyaroknak, korrupció helyett elszámoltatást, oligarchák helyett erős KKV-kat, mészáros lőrincek helyett növekvő magyar középosztályt, az ukránok támogatása helyett magyar érdekképviseletet, LMBTQ propaganda helyett egészséges, gyarapodó magyarságot, Győzike helyett Vas Albertet,
bevándorlás helyett határvédelmet, szivárványos zászló helyett nemzeti trikolort, deviáns pedofilok helyett valódi gyermekvédelmet, identitásvesztés helyett hagyományőrzést, digitális nyomkövetés helyett készpénzvédelmet, cenzúra helyett szabadságot, politikai korrektség helyett bátor szókimondást, világkormány helyett nemzeti szuverenitást, oltásterror helyett emberi szabadságot. A globális diktatúra helyett tehát magyar jövőt. Bűnös a magyar állam és a magyar kormány azért, hogy jól lehet már háromszor szólította fel a Magyarok Világszövetségének a közgyűlése és a Magyarok Világkongresszusa 2021-ben a magyar államot, hogy vigyázzon a WHO-ra. Magyarország nem fogja tudni megakadályozni, ha ezt a szerződést elfogadják, hiába szavaz ellene, mert ha elfogadják kétharmados többséggel, és van esély, hogy a 194 ország tájékozatlan, vagy éppenséggel szabadkőműves kötelékben levő küldöttei megszavazzák ezt a módosítást. Magyarország nem fog tudni ellenállni, mert ha csak tagja vagy, még akkor is köteles vagy végrehajtani, hogyha ellene szavaztál. Tehát ezért az egyetlen megoldás egy akkoracska ország számára, mint amilyenek mi vagyunk, kilépni, haladéktalanul kilépni. Képzeljük el azt, hogy bármelyik politikai erő, mondjuk a Fidesz, a DK és mondjuk Magyar Péter, mert hogy ez a három, illetve a Mi Hazánk mozgalom, mint politikai erő, amely bejutott az Európai Parlamentben, képzeljük el, hogy azt mondja, hogy nem akar Pride-ot, sőt betiltja, nem akar semmilyen szexuális propagandát az utcán, mert a gyermekeink is láthatják. Vajon megmerik-e ezt tenni? E helyről kérdezem tőlük. A Fidesz, a DK, Magyar Péter pártjának a listavezetőitől. Mernek-e ilyet mondani, hogy a gyermekeink védelmébe azt a közerkölcsöt sértő felvonulást be kellene tiltani? Nagyon jól tudják, hogy bármit gondolnak erről, nem mondhatják azt, hogy ők valójában ezt nem engedélyeznék, mert valaki ezt nem engedi nekik, hogy ezt kimondják. Akkor ők független magyar országot akarnak? Ők olyan politikát, gazdasági és egyéb jellegű politikát folytatnak, amely a magyarok jövőjéről szól. Nem, ők végrehajtanak egy globalista agendát. És hogy mi ez a globalizmus? Ennek a globalizmusnak, amit nevezhetünk deep state-nek, nevezhetünk mély államnak, háttérhatalomnak, mindegy, hogy minek nevezzük, ennek nagyon jó látható résztvevői vannak. Ezek pénzemberek, a pénzemberek kezében lévő politikusok, és mindennek a társaságnak, még ráadásul van egy civil szervezete is, a Világgazdasági Fórum. Nem rejtőzködnek, Davosban óriási tüntetések vannak ellenük, egész hadsereg védi őket. Ez nem egy nehezen megfogható kör. Ez egy nagyon jól körülhatárolható kör, amelynek megvannak a pénzemberei, megvannak a cégeik, és benne ott vannak a gyógyszeripari cégek, ott vannak a médiabirodalmak, ott vannak a bankárok, a bankok, a pénzügyi szervezetek, és ott van természetesen az általuk finanszírozott egészségügyi világszervezet, a WHO is. Ez egy nagyon jól látható kör. Ez az egyik út. Ez a globalisták útja. És van emellett egy nehezen, sokszor nehezen értelmezhető politikai kör Magyarországon, ez a Fidesz köre, az úgynevezett NER rendszer. Évekkel ezelőtt mondtuk, és akkor lehet, hogy még nem mindenki értette meg, de valójában Orbán Viktor nem más tett, mint amikor 1998 és 2002 között először volt miniszterelnök, akkor rádöbbent arra, hogy van egy ilyen globalista nemzetközi hálózat, amely eldönti,
hogy ő mit tehet és mit nem tehet. És Orbán Viktor szereti a hatalmat. Nagy kérdés, hogy azon kívül valami más szerete, de a hatalmat azt igen. És ő eldöntötte, hogyha egyszer újra hatalomra kerül, ez 2010-ben bekövetkezett, akkor ő felépíti magának kicsiben ezt a globalista hálózatot. A maga pénzembereivel, a maga médiabirodalmával, a maga bankjaival, és a többi. A maga Müller Ceciliáival megcsinálta. Ez egy sokkal kisebb, ha úgy tetszik, gyengébb is, de mégiscsak ugyanolyan, vagy ahhoz nagyon hasonló rendszer.